Sziasztok! A mai videóban ezt a 2025-ben megjelent LEGO Fortnite szettet fogjuk megnézni. Amit látható, kapunk hozzá 3 darab minifigurát, illetve egy bónusz Fortnite outfitet is bezsebelhetünk ebből a készletből. Ha megnézitek, ugye ez a LEGO Fortnite készlet, ez a játékhoz, tehát hogy magával a Fortnite-ban a LEGO-s részhez készült. Látható benne a tábortűz, illetve egy ilyen kis workbench, illetve ahogy harcolnak a karakterek őket körülvevő ellenségekkel. Akkor megnézzük hátulról, itt láthatók a játékfunkciói, ugye látható ez a nagyon vicces láma, ugye ott tudja a workbenchen élezni a kardját a karakterünk, illetve látható, hogy ott jön egy csontváz. Egyébként nekem tökre tetszik ez a színes doboz, nagyon király, amúgy ez egy ilyen kis Battle Pack feeling, ez az egész készlet. Látható, így a karakterek is az elemszámból ítélve, egyébként tényleg olyan mindegy kis Battle Pack. Egyébként ezt a készletet 20 euróért vettem, 250 darabos, 7 pluszos, 77075 a kódja, Pili és Sparkplug táborhelye, és 250 darabos a készlet. Tehát nem egy nagy készletről beszélünk, viszont szerintem tök pofás. Egyébként itt láthatók még fönt a karakterek a doboz tetején, illetve egy arányban egy pók. Ha megnézzük az újságot, és itt összeszerelés utasítást, sok dolgot nem tartalmaz, tehát látható semmi infó nincs benne az elején, egyébként 74 oldalas, úgyhogy igazából ennyi összeszerelési utasítás. Az első készletből kellett összerakni ugye a karaktereket, illetve ezt a workbenchet, és ahogy haladunk a vége fele, ugye ott készült el ez a kis építmény. De nézzük meg magát a készletet. Kezdjük a bemutatót a karakterekkel. Egyébként ne kérdezzétek melyik, mert fogalmam sincs, viszont annál jobban néznek ki. Ugye itt van nekünk ez a banán karakter, ugye látható, hogy az egész lényegében ugye a fejrésze van kialakítva, ugye az egésznek. Lényegében kapunk a sárga torzót, a sárga lábot némi printeléssel, illetve a feje, az szerintem baromi jól néz ki és vicces is, ugye mint meg lenne hámozva banán, látható szeme, szája, és hátulról kapunk egy ilyen feliratot is. Látható a kezében egy tőr, vagy kard, illetve egy TNT robbanóanyag van a kezében neki. A másik karakterünk, ez egy női karakter, szépen ki van printálva a torzója, illetve a lába. Torzóján hátulról is kapunk printelést, illetve a karján is van némi printelés, de sajnos csak a bal karján. Kétféle arckifejezése van, egy ilyen elszánt és egy nagyon mérges, és egy ilyen tök jó hajas, sapkás fejelemet kapunk hozzá, szerintem baromi jól néz ki. Ugye van egy fákja a kezében, illetve egy bolta, ugye ez a LEGO Fortnite, ugye ez egy ilyen gyűjtögetős tűrés játék, szerintem amúgy tök jó volt, és azt hiszem stream a csatornán. Aztán itt van nekünk egy csontváz, ugye ő egy ellenség a játékban, ők támadnak ránk éjszaka, ugye neki csak a feje van printelve, igazából a teste egy az egyben csontváz, illetve kapott egy csákányt a kezében. Aztán van itt nekünk még egy ilyen idézőjeles karakterünk, ez egy láma, egy ilyen nagyon színes láma, akit le is tudunk fektetni, ha akarunk, kinyújtjuk a lábat, és akkor le is tud feküdni. A feje egyébként mozgatható neki, illetve száját is ki tudjuk nyitni, be tudjuk csukni. Füleje is mozgathatók neki, de két ilyen egészen érdekes kialakítást kapott, szerintem egészen jó pofa, és ilyen kis színes elemekből áll. Aztán itt van nekünk egy másik gonosz karakter, vagy hát nem is karakter, egy ellenfél, ugye ez egy farkas, egy LEGO farkas, ugye neki mozgathatók a lábai alulról is, fölülről is, és elől is mozgatható ugyanúgy. Sajnos a lábfejét nem tudjuk mozgatni, látjátok, hogy válból, illetve térdből tudnak mozogni a lábai, elől is, hátul is, mozgatható a farka neki, föl le, illetve a fejét is tudjuk mozgatni, illetve természetesen neki is nyílik a szája. Sajnos ő nem kapott ilyen valami olyan fehér dolgot, amivel látszódnának a fogai. Egyébként ez is egy tök jó kinéző kis jópofa dolog, szép jó meg van építve, és egyébként szerintem a játékban is tök hasonlóan néznek ki. Aztán kezdjük a készletből bemutatókat, mondjuk a tűzrakóhellyel, ugye a játékban is kell építenünk egy tűzrakóhelyet, ahol meg tudjuk sütni a kaját. Ugye ez az alapja igazából a játéknak, ugye
kell építeni falut, stb. Ahhoz kell egy campfire, azaz egy tűzrakó hely. Ezt egyébként egész ötletesen oldotta meg a Lego. Látjátok, hogy égnek a tüzek, és ilyen tök jó barna alkatrészekkel meg van csinálva, mintha rajta lenne a fa. Aztán itt van nekünk a workbench. Szerintem ez egy workbench. Ugye, mint ahogy a készlet hátrán is láthattuk, itt lehet élezni a tört, vagy éppen kardot, vagy ahogy gondoljuk. Egyébként ez mozgatható, ez a kis kerék, és ezt a részt is lehet így föl lemozgatni. Ugye kapott ide egy printet, alkatrészt, ez nem matrica, akármennyire is furán van ráprintelve, ez egyébként egy printet alkatrész. Hál' Istennek ebben a készletben egyáltalán nem volt matrica, meg full módon, úgyhogy ez is egy tök jó kis ilyen építmény, illetve itt egy ilyen kapuszerűség, ez itt is esik. Látható, hogy tetejére fölraktuk a pókot, ugye a pókok is, az ellenfelek ebben a játékban rátámadnak éjszaka, sokan egyébként, és kaptunk ide egy ilyen kis pókicát, ugye itt ez egy ilyen kapu, és akkor mit tudom én, eljátszhatjuk azt, hogy innen esetleg átjönnek a gonoszok, és innen védjük, vagy akár betehetjük ide a workbenchünket, itt pont bepasszol ide, és akkor olyan, mint hogyha lenne egy ilyen kezdetleges építményünk, ugye a játékban is vannak elszórva ilyen romos épületek, ugye ott is lehet mindenféle jót lootolni, ide föl tudunk tenni akár egy kardot, és akkor ki is nevezhetjük ilyen kezdetleges bázisnak. Egyébként tök jó ez az elem, ez így egybe volt ugye a készlethez, ez egy tök jó kis elem ebben a játékban, ugye kapunk mindenféle színes alkatrészt, úgyhogy igazából ez Bricklinkre is tök jó pontásra szerintem. Úgyhogy ez lett volna a készlet, srácok. Írjátok le a véleményeteket kommentbe, mit szóltok a hasonló tartalmakhoz. Gondoltam, mivel egész jó áron volt a boltba, be is mutathatnám, játszottam is a Fortnite-tal, úgyhogy szerintem ez egy tök jó kis készlet. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!